Hálám mindenki, Killer vagyok, és ez itt egy újabb World of Tanks-os rész lesz, de a tesztszerveren is itt van velem Uli Kecske. Sziasztok! Én is ezt mondtam volna, csak az én nevemmel. Persze, szóval elmondhatod. Na mindegy. És az igen, öcsém. Én elég béna vagyok, ő elég jó, szóval ez jó kis kombináció lesz. Közepes. És lőszert elfelejtettem megcserélni. Na mindegy. Hoppá. Nekem is csak repesztem van. Én gold repet hoztam. Mert az utoljára még gyakorlószobában voltam, de nem baj. Velem? Igen. Aha. Menjünk boldog középre. Zelszáza izélni jöttél bujócskázni, nem? Aha. Azért van még benne repet, sok gold. Lelögdössé! Úgy milyen útvonalon haladunk? Menjél inkább, menjél! Nem tudom! Előre! Jó van, nyugi van, tollak. Hiszek benned. Vagy ne alkotsz csalódást. Várj meg! Neked van egyek. Megyünk a gyorsabb. Na, igen. Az biztos, hogy én vagyok a szebb. Hogy a segbe mersz lőni. Jó ötlet lenne. Micsoda? Hogy segbe mersz lőni. Tudom, hallottam. Na mindegy. Mindjárt odaérünk a csatornának a szintedére. No, vagy még nem. Igen. Vagy egy gyönyörű alti lövést fogok kapni. Szerintem én leszek a... Hogy is mondjuk a... First Blood. Az már nem lehet. Ha? Tényleg? Akkor a... Second. Az. Nem. Az sem lehet, mert már 3 halott van. De a csapatunkból még lehetek second blood. Oh, de csúnyán meglőttem. Az... Félzát, jó volt. Killer, nem ész? Hoppá! Seggembe durratottak. Majdnem. Ez nem lesz jó. Killer, nem szeretném, hogy előre menj? Azt a... De csúnyán mellé lőttem. De csúny. Nem szeretné előre menni golyófúvónak? Nem nagyon. Még. Viszont most meg kéne indulni lassan. Ajajajajajajajajaj. Ez így nem megy. Na, egy alfa sebzést. Egy alfa. És rosszul találtam el. Ez az! Az jó volt. Talán még túléltem. Most hát, igen, még kilőhetem. Inkább úgy. Ne! Pont nem Az olyan, kötött hogy be. rád volna rajta. Gyere kicsi. Bassz! Gyere! Meg kéne kerülni. Ez az, valaki kilőtt. Hú, vagy meg. Jó kis dolgok. Faszák vagyunk. Ajaj! Az ilyen, gyerünk fekete csillag. Mit csinálsz? Nem tudom. Ne. Ja, beálltam eléd? Nem az. Mondom, én még eléggé kezdő vagyok ehhez. Én még eléggé profi ehhez. Kilőtték a láncot, jó hallottam? Fix the truck. Itt van egy szemét. Ezek miért jönnek ennyire előre? Ez is amúgy ritka pillanat volt, a fekete csillag gold pattan szólunk. És hát rólam. Rólam is pattant. A fekete csillag? Nem, szerintem a másik, de lehetséges. Na, vigyázz, ne gyere vele én. Visszafelé? Aha, visszafelé is lehet. Van? Nem lehet. Várjál. Neked kéne leölni azt ott. Azt ott? Várjál. Menj innen, fos. Ja! Ne! Halott vagyok. Még nem, fedezlek! Ki fog lő? Arti, az igen. Na mindegy, ezt legalább megnyertük. Elég nukodás volt, de megnyertük. Igen, nagyon nem történt benne sok, de én még élek! Meglő. Ne, fordulj már rá! Fordulj rá és ne akadályozd a fost! Nyom neki a frontot. Menj az arcába! Ja, szia! I love you! Kupolát! Mi? Kupola! Mondom kupola! Nem baj, menj az arcába! Van. Ammoreket javíts!
Jó, Mivel? hagyd a fosra. Annak 3 lövése van. Igen, mondom. És mi lőtte? Ja nem, a 115. Na mindegy. Van még egy arti. Igen, az valószínűleg ott lesz A spam. szerintem az objekté lesz. Viszont én túléltem. Eddig még, és valószínű, hogy nyerünk, szóval ez tökéletes. First. Valószínű, mert az arti 4 lövéses szar. Ugyebár, és nem hiszem, hogy még egyszer újra töltenek. Mielőtt a csapattársaink kivégezni. Ó, itt van. Ott van oldalt. Menjél. Vegyek. Ott szűkülj oda föl. Mi? Ja, nem, ne szűkülj, menjél. De lassan megyek most. Kilőtték. Ez arti. Win! GG. Mi ez a GG? Na mindegy. Good job. Jaj, igaz. Menjünk még egyet. Menjünk. Menjünk még egyet, nem? Menjünk, még mehetünk, még bőven van hely. Jó. Csak arcit nem menjünk, mert az nem tud izgalmas. Nekem az? Én azt rohadtul élvezem. Na a nézőknek nem biztos. Na mindegy, hozzá valamit. Na, én már hoztam ugyanígy az ES-etet. Jó. Én a jó kis amerikai TD-t. Ja. Kvázi, szaszi. Hát nekem annyit mondtál ezzel, Na, ez jó pálya. hogy amerikai. A gyamcsi. South Coast. Na. Lehet, hogy ismerem ezt a pályát. Hát igen, ő még nem játszott túl sok csatát. Hát de nem. Hát nem. Igaz, hogy vagy Tudom, 3 hogy éves ez a van. Kari, viszont nem értem el a 100 csatát. De, bőven meg van. Szerintem még egy ezres is van neked. Biztos, hogy nincs. Tudod, Arti én csak Palma. akkor játszottam, amikor veletek Skype-oltam. Ez lehet, nem mindegy. Veled meg Zolikával, hogy külön soha szinte. Hát. Gyerünk, töltsd be. Gyerünk! Go! Go! Nem lesznek túl nagy FPS dropjaink. Ugye, az a flaps nagyon lefixálja, ugyebár. Te miért álltál meg? Te ott el vagy jól? Már elindult? Hát te még nem, ha már elindult, te ott csak... Az jó, más. akkor én lehet, hogy kifagytam. Ha? Az viszont lehet a videó végét jelenti. Nem. Be fog dobni, érzem. Hogyha nem, akkor meglőhetlek? Nem. De! Szóval. Na most mi van? Kifogyott a bot? Az ciki? Akkor én addig szerintem leállítom. Jó. Jó, akkor egy kis pil. Jelenet. Majd max megvágom. Oké, és itt is vagyok újra. Itt vagy? Bedobott. Igazából nem telt el sok idő, de megyünk is előre. Hát de akkor majd nem is kell meg... Tök jó, nekem majd nem kell megvágni. Hát nekem össze kéne vágni. Én már indultam előre. Lehet, hogy ez lesz a végzetem. De nem nagyon kellett volna. Én bízok az ösztöneimbe. Nem mindig mondanak jó, de bízok bennük. Hát ja. Az első menetemben úgy nyertünk, hogy én döntöttem ki. Vagy bocsánat, 3 fát kidöntöttem és kiírta, hogy Victory. Az volt az első menetem, szóval nagyon bizakodóan indult. Most már 2 fát kidöntöttem, szóval mindjárt megnyerjük, jó? Gyerünk hátra. Mondta izé, spanyol, hát mondjuk zászló. Ne, elöltse nem. Viselkedj. Ó, 5-0-ásban vagyunk. 6 Gata. Most már 6-0. Szerintem az ott egy arti, nem? Nekem eléggé artinak néz. Nem Nem. arti, nem arti. Az egy Látszol, heavy. hogy ezt a két kilőtte magát? Tényleg artival ki tudod lőni magad? Hát persze, hogy ne lehetne. Szóval kicsit agresszív vagyok. Azon az előtre nemmel vigyázz. Az olyan, mint egy Rox Heavy. És hát jó Heavy, ilyen. Mint egy Van boss páncélja, de azért médium tank és megfelelő mozgékonysága van. Mondjuk úgy mindenhez.
Ja. Wow! Ez az! Négy fókusz. Ne! Ne! Kilőtt! Csinálsz? Hogy meghaltam! Én egy halott ember vagyok. Megmondtam. Nem hiszem el. Te Artival vagy? Nem, TD-vel. Akkor miért vagy olyan hátul? Itt vagy. Hát mert hogy nem arra, én nem heavy vagyok. Ja. Úgyhogy az artit majdnem kikaptam. Csak nem. Ilyesét. Az igen. 10-2-esben vagyunk. Ez csak az egyik volt. Rohadjatok meg. Hát nem Azért volt, hogy nem látom, hogy nem látom ugyanazt, amit te, az pedig milyen fasza lenne. Jaj. I don't give. De mondom, ez a legjobb taktika, ki kell dönteni 3 fát, utána mi már biztos nyerünk. Jó, annyi esélyem van még, hogy én ide följövök. Oda. Nem lőttél meg senkit? Egyet loptam. 642 HP-ról azt hiszem. Na de még szerintem egy csata belemehet, nem? Simán belefér. Max két részbe lesz osztva, de szerintem meg lesz az egy. Team kill! Ne! Azaz! Szép volt! Ez muszáj volt, Pancsi. Ez muszáj De volt. szemét vagy. Én azt mondom, hogy még bőven belefér. Mi? 40 HP? Az csúnya volt. Most megyek egy IS-4-jel. Vagy object-eznék. Not ready. Gyerünk. Siess. Megyek object-tel? Nekem mindegy. Megnézem, hogy mennyire lesz. Hát nem, megyek kizéhem. Másik object-tel. Tudtam, hogy Himmelsdorf lesz, úgy tudtam. Megvan, én megyek a sinekhez, meg valahol a Halál utca fele kempelybe. De azért ne te fogok a sebzéseket lehet. Már van pár célod, de annyi azért nincs. Legyél ott a bagányba. Na jó, pillanat, hang. Megkereslek. Oké. Jó messze. Ó, Már hallom az órától, ez már jó. pedig te vagy a Halál utca fele, te vagy ott a legelő. Nem baj. És megint nem fog betölteni? Nekem már 9, 8, 7. Ez csodás. Na de jó. Fú, milyen rossz ez a